Kérjük kedves utasainkat, üljenek le a helyükre. Én azért még egyet elmegyek a WC-re. Na mindegy. Mi a... Jaj, ne! Ó, a francba! A repülőgép! Ez nem jött össze, épp ott van a repülőnk, de itt van velünk Sevi. Sziasztok! Ő fog segíteni. Márkó pedig most azért jött, hogy letöltsön nekünk egy módot, de azt majd később megcsinálja. Sziasztok! Na, akkor menjünk is. A feladatunk átkelni, itt van egy bárány, csak az a szar, hogy most úgy megújult ez a Minecraft, hogy csak azokkal a dolgokkal lehet szétütni, amik hozzá illőek, úgy mondom. Készítsünk is egyet. Rakjunk ki. Akkor a crafting csináljunk egy ásót, remélem így meg fogja engedni. Remélem. Ez az. Jó van. De itt nem nekedjél, úgyis kell a gyapjút. És már sötételedik, szóval na, essünk is neki első akadálynak. Lávacsapda, jaj. De most jó. Menjünk is tovább, de inkább kéne egy kis bunkert csinálni. De egyáltalán most miért nem jönnek elő a szörnyek, azt nem értem. Pedig elő kéne jönniük, nem igaz? Békésbe vagy? Mondjuk még az lehet az egyetlen esély, hogy te most békésbe vagy. Igen. Ó, Easy. értem. Oh. Na most aludjunk el. Ó, milyen sokszor próbálkoztam? Kicsit sokszor. Szedjük is. Ezt a cuccunkat, ezt nem hiszem el. Ezt is ásóval kell? Márkó! Igen. Ezt nem értem. Szétütném az ágyamat, de nem engedi. Akkor próbálj meg megint craftolni egyet. Jó, csak nincsen gyapjú. Na, hol is volt az? De nem úgy, hanem Nem csak craftolsz ezért- magadnak egy baltát. Ó, Menj el vissza! Inkább erre. De nem crafting. arra. Ki kell lépni. Hol? Ott van. Craftinget leraktad, Gyorsan azt visszaállni. akarod csinálni. Gyorsan. De lemegy a kaját, ha gyorsan szaladsz. De hogy akarod? Baj. Hadd dögöljek meg. Jó. Márkónak tök mindegy, hogy mi történik. Nekem nem. Van valami izétek? Amivel ki lehet tudni az a Balta. szaros... Vagy kapa. Így? Nézzük. Vidd magaddal a barkácsolót. Mindegy, itt vagyok. Majd egy szörny Úgyis van kovácsol elég. magának valamit. Ja, persze. Mert van olyan okos. Kérlek, add oda. Ezt tudom, hogy odaadja, csak... Akkor ezt itt hagyjuk. Hagyd itt, és akkor menjél. Próbálj meg akkor karddal szétütni. Karddal. Karddal. Hát sose lehet tudni. Na, mindegy. Semmi. Na, menjünk tovább. Keressünk Kéne keresnünk egy táblát, meg húst. Ó! Hát ez tényleg lesz. Idegesítő ennek a hangja, hogy
Inkább menj a hagyd itt, mert jönnek a Jaj, futás. Úszás, De nem van. futás. Tábla. Hol van? Valahogy olyasmi volt, hogy ki volt világítva, nem igaz? Igen, ki volt világítva. Csak... ugye az mutatná nekünk a visszafele Nem utat. mész birkákat tenni? Vagy gyapjút szerezni? Tényleg állnak kell. Menjünk. Karddal könnyebb lenne. Mindegy. Jó helyezd le az ágyat. Ja! Biztos. Biztos a föld miatt. Hoppá, szét is Isten. estem. Gyors. Kicsit gyors volt. Azért Még egy ütést adj neki, és az akkor... biztos, hogy azt megújították, hogy minél jobban széttörjenek ezek a cuccok, mert kardom is már emiatt lement. Nagyon picit, de valami őrület, amik ezek csinálnak. Visszahoz, Jakobsz, visszahoz. Nem oda, a másik oldalra. Na de jó, nincs alattunk egy barlang? Ja, de itt. De azért kiadja ezt a hangot. Amúgy ezt annyira utálom, mert mindig emiatt szarok be. Ezek a dramatizálós hangok. Dramatizált hangok. Dramatizálós hangok. Ahogy Márko mondta, igaza van most. Vigyázz, mert itt van polip. És? Ez nem van. Nem csinál semmit. De mi is történt veled, hogy azt mondtad, hogy lehúzott egyszer egy bolip? Hát én éppen kreatívba voltam, és építettem magamnak a vízen egy simpáját, amikor át akartam menni az egész világon, mert egy videót láttam, ami nekem megtetszett, és elhatároztam, hogy ezt csinálom. És akkor ott jött 4-5 polip, és akkor letámadtak. Az egyik megfogott, elkezdett engem harapgálni, a másik pedig megfogott, azt lehúzott a mély alá, tehát jó sokáig kellett ott maradnom. Egyébként azt se tudtam, hogy hol vagyok, csak azt tudtam, Amúgy hogy a meg víz hús alatt. is kéne szeretni, meg már 3. Igen, meg Van. fogunk halni. És a táblát meg még mindig nem találjuk. Szerintem a másik irányba kéne menni, amerre a hajó arra van. Amerre a hajó arra van. Igen. Akkor én most a másik irányba megyek. De az... De nem erre kell át, erre kell át. Aj. Tényleg. Inkább Bocs. körbe. Inkább körbe megyem. Ajaj, keresned kell valamit. Ott egy malac. Disznó. Gyerünk. Aztán csinálj kemencét, azt. Nyers is lehet tenni, Márko. Tudom, csak kevesebbet ad. Ó, egy egyen- hús! Kösz szépen. Anyám, mindjárt disznóvágása lesz, azt mondja, örülni fogsz annak, hogy nem adtál. Itt is van. Adjad magad. Add meg magad. Ez az. Na, Ó, ez is egy húst adok. hogy Van be a barlangba? nem megyek be, nincs is. Ja, de itt van a kard. Hülye vagyok. De abba a barlangba az ugyanolyan, mint... Na. Szerintem oda megy be a egy vulkán. csákányt csinálni. Ja, tényleg, mert az olyan, hogy mostanában szoktak lenni ilyenek is, hogy ott két ágú. Meg kéne ennem ezt. Nem fogom tudni. Jó, Jó. de sokat adtál. Csinálj steaket. Steaket. Gyorsan. Hát jó. Jó. Izéből disznó, vagy nem disznó. Mondom, hogy rossz felé mész. Mami! Jó, akkor kéne szerezni követ is. Ne tássol le. Hát mert mondjuk a földben van a kő, nem igaz? Hát jó van, lehetséges, hogy igazad van. Lehetséges, hogy igazad van. És honnan lesz neked csákányod? Már Lehetséges, bocs, ezt hogy a Hát kérdést. bocs, mondjuk itt van 36 deszkám, és megcsinálom. Ó, kraftolj Igaz, rá nagyon. Hülye vagyok. Akkor ez De itt marad. ütheted. Azt hiszem, biztos. Sok szerencsét. Nem baj, most az egy pad lesz, akarod. Direkt csinálod, nem? Ja, Biztos? direkt. Aha, úgy csináltuk, hogy kell. Gyorsan csináld. Shift. Milyen shift? Mi? Shift azt úgy nem. Nem kell itt húzogatni, meg
Na jó, menjél le, szerezzél követ, mert éhen halsz. Van nálunk fákja? Biztos. Nem Na, tudom, ennyi de is volt az esélyünk. Fákja. Eddig menjünk van? Ja, talán 3. Na, akkor mégis. Csinálj 12-t, mert abból tudsz egy kőbaltát is csinálni. Kőbalta, csákány, miről beszélek én? Ja, meg volt egy olyan videóban, mutatták fent, ahol nem csákányt mondtak, hanem a csákányra ásót mondtak, és akkor mondta, hogy azzal üsd már szét, azt mondja, üssem, azt ütötte úgy legalább nem tudom hány 100 percig, és akkor odaírták ki fél óra múlva, és akkor ütötte szét. Ez hány óra van? Nem tudom, nézzétek meg. 18 jó. Ez a Jó, telefon nem alult. 17-27. jó, menjünk. Fákját nem viszel magaddal? Tessék? Fákját nem viszel Hát először magaddal? csináljuk meg a kemencét. Nem Jó. igaz? Gyorsan. Ó, de még szenünk sincsen. De bottal lehet, vagy fával. Hagyjad, lehet fával. Hát tudom, csak ahhoz kéne fánk, vagy van? Aha, van. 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 Ezt megütögetni. Amúgy. Na. Sebestyén. Igen, Milán, mi van? Ezzel is lehetne, mi? Hát épp azt mondtam! Na, Jaj, Istenem! nem is azt mondtam. Milán! Nem is igaz. Ó, persze, hogy nem igaz. Majd jön a szörny, azt megeszi előlem. Aranytom páncél. Majd mennek Azzal a majd slány. szétütöm páncélval. Na milyen pajzsod van? Ja, hát mondjuk Páncél. megsérültem, Ez de... is. Nekem egy creeper felrobban, az kész. Azért annyitől nem hesne szét. Megjelenik az Ender Dragon. Jó, bírnám. Jó. Egyszer csak így... Sóder az köl. Shoulder. De mondjuk a Minek találsz. köl? Ja, jó van, értem, minek köl. Shoulder-t azt izével, lapáttal szed ki, vagy mivel. Igen, mert nem engedni az jó. Most mehetsz föl Amúgy is lapátért. lapáttal szed ki. Na, itt meg mi áll? Azt hiszem, hogy amúgy miért nem engedi, mert eddig engedte bármikor, csak most épp nem, amikor benne hagytuk. Mégis van. Együnk. Gyorsan. Azt a... Jó, kicsit felvitt. A marha jobban felviszi. Marha jobban. Szerintem csinálj ágyat. Marha jobban. Mert mindjárt esik. Marha jobban felviszi. Marha jobb felviszi. Marha jobban felviszi. Na Hát látjátok, miért nem? ezért jó ez a pult. Na. És most menjek, vagy 5 gyapjunk van, akkor csináljunk. Gyapjuk. Meg vigyed magaddal a kemencédet. Hát nem fogom, mit fogok találni? Most nem fogom megtalálni azt a civilizációt. Dehogy nem, hát arra kell, a vulkán másik felé kell menni. Ja. Én sütni. No! Nem arra mondom, hogy azzal nem értek egyet. Azzal nem értek De hát egyet. azt minek égetett? Hát azért, hogy legyen faszénünk. Ó, Amit fasz. majdnem kimondtam, egy csúnya szó, de faszén. Menj a Shouderért. Ha meg már ott van, hogyha már a Shoudernél járunk, akkor keressél vasat is. Márkó, ne tornázgass már azt a széket. Miért nem? Mert ő azt Olyan mondta, izgalmas. Magántulajdon! Olyan izgalmas. Magántulajdon. biztos, Olyan izgalmas. úgy röhögnék, hogyha bemennél egy szörny barlangjába. Ja, akkor, Nem kéne tudod, fákja? vannak azok a videók, amiben tudod, van az a kocsma, a szörnyek kocsmája. Tudod, Márkó, láttad már azt a videót? Igen. Ó, szén! Az fém, te jó gyerek. Fém, szén, azt mondtam, jaj, bocsássatok meg. Vasérc. Hát ezt nem fogjuk egyhamar. Hát akkor üsse! Igen. Nem facsáknál, akkor nem. Nincsen Akkor meg se kölcsákányod? kapjuk, nem egyébként? Akkor nem nagyon, meg amúgy is azt nem csinálja. Nem nagyon kapjuk meg. Menj Jó volt. aludni, inkább. Az a legbiztonságosabb, hogyha most alszol egyet. Nyugodj meg. Bírnám, itt fel kell egy creeper arcomban, minden oda. Reggel nem hiszem.
Ha-ha-ha. Égnek fel a creeperek. Aha, amúgy nem- kéne egy az bázis zombi. csinálni